Üdvözöllek, lélekutazó! Gondolkodtál már úgy az életedről, hogy az nem egy egyenes vonal mentén halad? Megszoktuk, hogy úgy beszélünk az életünkről, hogy múlt, jelen, jövő. De most arra kérlek, hogy gondolkodj róla másként. Az életed egy körforgás, vagyis úgy is mondhatnánk, hogy egy felfelé haladó spirál. Az asztroterápiában segítek neked megérteni, hogy minden szakasznak, szintnek megvan a maga célja és értelme. Egy asztroterápiás beszélgetés során rávilágítok arra, hogy az életünk különböző ciklusokból áll. Ezek a ciklusok folyamatosan változnak. Amikor nehéz időket élünk át, az nem a vég, hanem egy új kezdet előfutára. A kihívások valójában lehetőségek. Az életed nehéz szakaszai arra szolgálnak, hogy tanulj és növekedj. Ezek az időszakok készítenek fel egy következő ciklusra, ahol új lehetőségek várnak rád. Ezek az asztrológiai ciklusok segítenek abban, hogy elfogadóbb és türelmesebb legyél önmagaddal szemben. Amikor megérted, hogy minden szakasznak megvan a maga ideje, könnyebben megbocsátasz magadnak és másoknak is. Így ahelyett, hogy harcolnál a nehézségekkel, megtanulhatod, hogy hogyan dolgozz velük együtt. Ha több információra van szükséged, látogass el a honlapomra, vagy a YouTube csatornámra, vagy iratkozz fel erre az oldalra.